A hétvégén majd felmegyünk a hegyekbe, mert érzem mindenféle gond van most a fejembe. Akkor ejtőzünk a kertben minden délelőtt, az a jó, ami jó, nem is kell már ennél több. A hegyekbe fönn, ha hétvége jön. A hegyekbe fönn. Kész, hát itt van az egész. Az iroda már tele van, a munka nincs kész. Hova tegyem magamat, hát eldobom az agyamat. Ahogy legyek kis, a főnököm nyaggat. Kiborul a bili, mert az agyamban a dili. Az infarktusom kezd kiújulni. A tudom én a megoldást. Kéne nekem egy kis kikapcsolódás. Egy-két